Na, jó reggelt kívánok mindenkinek, szevasztok, kacok, hello, bello, Lavaj, Gergő, szia Gergő, Hali, ciao, ciao. Ma RC, van egy olyan érzés, hogy itt sem lesz semmi jó kis AAA játék, de ne legyen igazam, mi meglátjuk. Bólapiac bemutató lesz abba a pillanatban. Csak is az, igen, van, amikor az indie jobb, mint a AAA, amúgy tényleg így van. Üdvözlet mindenkinek, kacok, hello, bello. Mondjuk a Resident Evil 9-nek brutálisan örültem, én is. Elképesztően jónak tűnik, meglátjuk, hogy milyen lesz. Ugye nekem fenntartásaim vannak az Open World-de kapcsolatban a re-engine-nek, tehát az, hogy ugye re-engine-nek készül. Remélhetőleg úgy lesz felosztva a pálya, hogy normálisan működjön az egész, és ne legyenek gondok. Na, álljatok egy pillanat, csak közben én itt elfelejtettem. Így. Igen? Nem? Jó reggelt. Így. Igen. Jó estét mindenkinek. The Makers Music. Szia, Hali. Ciao, ciao. Sziasztok, remélem ez valamivel több lesz a Nesze neked fog meg semminél, mert a tegnapi 2 órás műsor kínlódás volt. Nagyon érdemben majdnem 0 perc eltekintve az 1-2 címtől. István, azért vagyunk itt, hogy ez kiderüljön, ugye még nem tudjuk, hogy most akkor igazából mi lesz ebből az egészből. Remélhetőleg jó lesz. Igazából az egész ki fog derülni egy 22 perc múlva. Micsoda szép estét mindenkinek. Szia Venom, hello, bello, Venomenális is itt van. Szia Venom. Horizon 500, szia Hali, ciao, ciao. István írja úgy, hogy az E3-at helyettesíti, mert az gatya, nem hiszem, hogy pixeles indie játékokat kellene mutogatni, úgyhogy utána úgyis lesz külön arra műsor. Igen, mondjuk itt ugye a pixeles külön játékok, ugye én sem szeretem a pixeles játékokat. Volt egy bizonyos, hogy is mondjam, tehát egy éra, amikor ezek nagyon jól mentek. A mai napig egyébként megtalálják ugye a saját közönségüket, de én úgy gondolom, hogy az akkor nagyon jó volt, illetve nem, akkor azért mondom, inkább másképp mondom, akkor azért volt jó, mert nem volt más. És aztán most ugye mostanában ugye úgy meg az emberek meg úgy maradtak, hogy jó, oké, rengeteg ember szereti továbbra is ugye a pixeles játékokat, a pixelated grafikát, és akkor így ebből kifolyólag ugye csinálják az ilyen játékokat. Kíváncsi leszek rá, hogy tényleg milyen játékok jönnek. Nyilvánvalóan most is lesznek pixeles játékok, de én azt hozzátenném, hogy azért itt azért szerintem lesznek olyan meglepetés játékok, amikre nem igazán számítunk, illetve nem csak közeli megjelenések, hanem még szerintem demók is lesznek. Micsoda? Ki az a Future? Gyuri 32. Igen, ki az a Future? Igen, ebben sem lesz semmi kb. József, szia! Meglátjuk. Remélhetőleg lesz. Igazából ez is egy nagyjából 2 órás történet lesz. Meglátjuk. Figyelj, bármit bejelentettek 2 óra alatt. Ki tudja? Ki tudja? Zsozsó is itt van. Szia Zsozsó, Hali, ciao, ciao. Üdv néked. Unreal Engine 5-ben sem működik az Open World. Működik, csak nehéz megcsinálni, viszont sokkal könnyebb megcsinálni, mint Unreal Engine 4-ben az World Partition miatt. Igen. De vannak, nyilván működhetne jobban. Várjátok, nem vagyok túl hangos? Nem, elvileg. Micsoda, Mészáros Károly, üdv néked. Itt csak karcsik vannak, így van. Reméljük ma már mutatnak be játékot, is csak viccelek. Figyelj, Resident Evil 9 azért az jó volt, az Ill is jó lett volna, most mindenkinek leolvadt az agya, hogy az Ill milyen jó lesz. Hát deka gameplayt nem kaptunk, tehát az, amit láttunk, az nem gameplay volt. Úgyhogy kíváncsi vagyok rá, hogy az egész hogy fog kinézni, majd ha ténylegesen kapunk egy gameplayt. Én rohadtul kíváncsi leszek rá, mert tényleg jónak tűnik, csak az, amit ott láttunk, az egy előre renderelt CGI Blenderben összerakott valami CGI, ugye magyarul CG-nek hívják, ilyen kamu gameplay játékmenet volt, nem véletlenül nem írták oda. Igen. Én már csak a Wukong DLC release date-et várok. Ja, hát arról még ugye nem tudni semmit, igen. Patoska Imre, szia Imre, Hali, csak szép estét neked is, köszi szépen. Viszont Shadowgame Gyuri, szia Gyuri, hello, bello. Ebből is látszik, hogy AAA játékok nagyon távolinak tűnnek. Amúgy igen, valamilyen szinten amúgy tényleg távolinak tűnnek, de ugyanakkor meg azért akárhogyan nézzük, egy csomó játék jön belátható időn belül. Tehát, hogy azért lesznek itt rohadt jó játékok. Amúgy meg az, hogy mit értünk AAA alatt, mert például, hogyha belegondolunk, hogy ott van például a Mind's Eye, ugye az ami ugye Leslie Benzies csinálja, ugye a GTA szellemi örököse, vagy akárhogyan hívjuk, tök mindegy, az júniusban jön, most 10-én, tehát konkrétan 3 nap múlva itt a játék. Jó, vannak róla pletykák, hogy nem teljesen van kész, meg hogy vannak benne problémák, meg hogy rengeteg fejlesztő az már jött a stúdiótól, mert besokaltak, oké, viszont az se AAA.
Szóval az se AAA játék, szóval azt nem nevezhető úgymond AAA játéknak. Mondom, kíváncsi leszek rá, hogy tényleg mik lesznek. 10 fekvőtámasz, ha egy jó játék se lesz. Hát ha megcsinálod, Gyuri, én nem tudok fekvőtámasz csinálni, viccelek. Oké, hogy jó, de Mário a válasz nem oké. 2 óra 3 játék nem jön ki a matek. Várjál, István, inkább igazad van. Inkább úgy mondanám, hogy 2 óra és 3 játék, ami neked tetszett. Mert vannak olyanok, ugye emberek, akik nagyon rá vannak csavarodva az ilyen Honkai Star Rail, meg az ilyen ázsiai cuccokra, és ők viszont örömüket lelték a tegnapi adásban, mert rengeteg olyan ilyen vagy pixelated, vagy ázsiai régióra célzott játékok jöttek ki. Szóval itt megint az, hogy melyikeket szereted. Most nyilvánvalóan értem, hogy mire gondolsz, valószínűleg ugyanazokat vártam én is, vagy hát hasonlókat, mint te. Olyanból tényleg nem jött sok, ez igaz. Rifurb, szia Rifurb, halli csajra. Meg 25-öt írunk, és minden is átesik, mint vakgödörbe jövőre, de idén. Gödörbe jövőre, de idén. Értem István. Az a baj, hogy ugye itt ennek az volt a problémája, hogy a GTA 6-ot úgy jelentették be, hogy idén jön, és nem tudták már hova eltolni az egészet, illetve hogy már nem tudták, hogy mikor adják ki a jelenlegi kiadók, hogy a GTA 6 miatt a játékot, így aztán úgy pozícionálták, hogy jövőre, meg akkor vagy még nem volt biztos, meg nem tudták, hogy a GTA 6 miatt, és akkor még ugye a GTA 6 ez így kiírta a Rockstar, hogy hát igen, akkor jövő május 20-án érkezik, akkor így mindenki így fellélegzett, viszont akkor megint ugye ki kellett találni, hogy jó, de akkor mikor adjuk ki a játékainkat, mert hát azért vannak. És hát így, na, szóval így azért itt van most így elég nagy fejetlenség. Old Country az AAA vagy sem? Gergő, szerintem az se AAA. De ez nem vesz belőle semmit. Szóval, hogy az inkább ilyen mondjuk itt dupla A van, ilyen, szerintem nincs, de hívjuk annak. Szóval az Old Country az inkább dupla A játék, mint ahogy mondjuk a Mindsize is inkább ilyen 2-as játék, ilyen dupla A-nak mondanám. Igen, de mondom, ez csak az én véleményem. Ja. Az Xbox-on még bizom, holnap talán oké, kicsit oda csapnak, de még a mai is lehet meglepi, remélem. Illetve, ami nagyon fontos, igen, abszolút egyetértek, illetve ami nagyon fontos, kacok, ami mielőtt el ne felejtsem, hogy holnap viszont 2 stream lesz, mert hogy holnap lesz az Xbox Showcase 7 órakor, de ki lesz írva Discordra, tehát mindenkit, aki szeretne csatlakozni, várunk szeretettel Discordon, azonnal kapja az értesítést. Tehát Xbox Game Showcase este 7-kor kezdődik, az 2 órás lesz nagyjából, vagy ilyen 1 óra 40 perces, és lesz utána egy PC Gaming Show is, ami viszont 9 órakor kezdődik, ami azt jelenti, hogy az Xbox Showcase 7 órakor kezdődik, tehát 6 óra 30-kor indítom a live-ot, a PC Gaming Show pedig 9-kor kezdődik, szóval 8:30-kor indítom a live-ot. Vagyis, várjál, az nem, attól függ, mennyi szünet lesz a két műsor között. Igen, mert igen. A lényeg az, hogy mind a kettőt nézni fogjuk, mi is mind a kettőt live-olni fogom, és mindegyik ki lesz írva Discordra, úgyhogy mindenkit várunk szeretettel egyébként, tehát holnap 2 live lesz. Igen, holnap 2 live lesz, és nyomjuk, mint a disznó. Ja igen, és kacok, 4K 60fps-ben fogom nyomatni itt az egészet, úgyhogy ha teltitek, támogatja a kijelzőtök, monitorotok, eszközötök, tabletetek, bármi, tévétek, akkor mindenképpen úgy nézzétek ezt az egész live-ot, hogy a legjobb minőségben lássátok. Faragó János, szia János, hello bello, szia. Ősszel nem lesz semmi, nem lehet ilyen hamar pakolgatni. Amúgy lesz ősszel is, hát augusztus vége, mondjuk az ősz, nem? Augusztus, nem? Valamilyen szinten ősz. Hát augusztus 20-án lesz egy Dying Light, egy új Dying Light, ami azért nem szar. Tehát, hogy azért az jó lesz, azért az rohadt jó lesz. Tapodi Anti, szia! Demo milyen jó lett volna a hosszú hétvégére, legalább a megjelenési dátumot tehettek volna a végére, de nagyon várom, ha valóban ilyen fizikával rendelkezik a játék, az brutál jó lesz. Anti, oké, értem, és én is rohadtul várom, 2 dolog. Az egyik, hogy akkor, de ezt szívesen elmondom többször, szóval amit láttatok az illről, akár te, akárki, bárki itt a chatbe, vagy aki visszanézi majd ezt, kedves néző ezt a videót. Szóval az van, hogy
Az, amit láttatok, az nem volt játékmenet. Azért, mert egy kamera oda volt rakva így, és közben a karakter meg így fogta a fegyvert, és a kamera meg itt volt, és errefele nézett, az nem volt játékmenet. Az egész CGI volt. Egész egyszerű ilyen fizikával, így ebben ilyen módon, ilyen animációval, és így összerakva, mindezt ilyen gore effektel, így ebben és ilyen részletes gore effektel, így ebben a formában tehát nincs ilyen játék. És ezért mondtam azt, hogy amikor megnézitek az ILT, amit összeraktak, nem tudom hányan dolgoztak rajta, 30-an? Dolgozzanak rajta 50-en. Oké. Akkor szerintetek miért nincs kanyarba se úgy, hogy sok rohadtul várom a Resident Evil 9 például. Pedig azt a Capcom csinálta, és ugye, tehát az a Capcom csinálta. Miért? Mert abban volt a gameplay elemek. Az IL-ben nem volt. Az egy előre összerakott, Blenderben összerakott CGI műsor. Kész. Vagy CGI-ba volt megcsinálva az egész. Kész. De ugye erről már ugye volt egy ilyen elemző videóm egyébként korábban, és ott mutatták is, hogy amúgy Blenderben készítették az egészet. Szóval én ezt nem valahonnan veszem, hanem ez konkrétan így néz ki. Tehát ebbe egy deka gameplay elem nem volt, és deka olyan, hogy mit tudom én, de akkor nyomom az előrét, akkor megy a karakter, és akkor lövöldöző benne semmi. Dehogy is. Ettől még lehet jó? Persze lehet jó. De olyat azt, amit láttunk az IL-ből, akár most, vagy akár korábban, ez így ebben a formában, így ezzel a részletességgel, ezzel a csonkolással, tehát ezzel a minőségű csonkolással, mert a csonkolás bele lehet rakni persze, de ilyen minőségi csonkolással, ilyen minőségű gore effekttel, vérrel, leszakadt testrészekkel, így ebben a formában, ez ilyen nincs jelenleg. Hát a Capcom a végtelen mennyiségű pénzzel, meg rettenetesen nagy tudással, amit a Resident Evil-ökből merítettek, ők nem tudnak ilyet csinálni. Akkor egy 50-60 fősből álló csapat, amit valószínűleg kevesebben vannak, meg fog tudni csinálni ilyet? Nem. Ettől még várom, és jó lesz? Valószínűleg igen. Oké? Tehát ezt nyilván így kell nézni ezt az egészet. Bocsánat, igen, mindjárt csaphatjuk a biciklivel. Nézd, nem tudlak, de fülem a régi. Király, István, nem baj. Most csaphatjátok bicajjal este 10-kor? Óvatosan. Lies of P DLC 22 rongy alapjáték sincs Game Pass-be. Szinte ingyen van. Ja, hát az igen, az olyan. Ja, de a Shadow, a Lies of P egyébként jó. Csak rohadt nehéz. Partner 313, szia, ciao, sziasztok, szia, üdv néked. Igen, éppen láttam a Pioneer Demo-t hétfőtől. Pioneer Demo hétfőtől elérhető? Na, skacok, itt azért akkor bele fogunk nézni jó pár játék demóba. Majd mondom még egyszer, mindenkit várunk Discordon, az alap Discordunkon is, illetve, hogyha szeretnétek Unreal Engine-t tanulni, vagy Blendert, vagy FL Studio-t, vagy Premiere Pro-t, vagy Substance Painter-t, akkor a másik Discordunkon megint csak várunk mindenkit szeretettel. Egyébként mindegyiknek itt van a leírása, itt van benne a leírásban a linkje, úgyhogy igen, illetve ugye jövő héten, tehát így hétfőtől, meg akkor belenézünk demókba, illetve hogyha esetleg nem nagy kérés, nyilvánvalóan, hogyha van kedvetek, amellett, hogy feljöttök Discordra, vagy aki már fönn van Discordon, akkor aki találnak ilyen értelmes és tök jó demókat, ugye Steamen, amik hamarosan ugye launcholni fognak, akkor azokat nyugodtan linkeljék be a leírásba, illetve tehát a linket ugye Discordunkra, és akkor azokat letöltjük, és akkor meg tudjuk nézni, ami érdemleges demo, ami ténylegesen egy kicsit megmozdítja az ember pulzusát, mert rohantúl kíváncsi leszek egy csomó dologra, mint ahogy itt például is írtad, hogy a Pioneer az elvileg akkor hétfőtől elérhető lesz, amiben mindenképpen bele fogunk nézni, és szerintem jó pár órát bele fogunk ölni, mert rohadtul kíváncsi vagyok, hiszen nekem a Pioneer például jobban várom a Pioneert, mint például a Stalker 2-t vártam. Igen. Krajcár Csaba, szia Csaba, hello, szia! Pap Tamás, szia Tamás, Hali, látom, még nem késtem a műsort, hogy bírjátok a meleget? Nehezen, innen nyomja rám a ventilátor a hideget, mint az állat, hát amennyire lehet. Igen, úgyhogy annyira nem vészes, meg onnan meg a klíma be van kapcsolva, onnan meg a klíma jön. Úgyhogy ja. Krajcár, szóval szia, ha copyrightos lesz a műsor. Igen, az előző is copyrightos lett, amúgy nem gáz. Ja, nyomkodom ki rajta, hogy ne klémeljenek semmit. Igen, a partner írja, az író már évekkel ezelőtt is volt fent ilyen minőségű gameplay a YouTube-on. Igen, ezt mondom, hogy látványos volt, meg tényleg nagyon látványos volt azért, mert nem grafikus engine-ben készült. Nem játék engine-ben készült.
Tamás írja, lehet, kicsit olyan lesz, mint az nemrég volt botrány game, nevét elfelejtettem már, Division-szerű game. Tudom, melyikre gondolsz. Igen, csináltam róla videót. Day Before. Igen, The Day Before. Remélhetőleg nem olyan lesz. István írja, szerintem komoly butítás fog megjelenni konzolokon, biztos. Figyelj, az a physics, ami az használ. Azzal a górral, még egyszer mondom, így ebben a formában nem létezik. Hasonló, nagyon hasonló, megközelítően hasonló van a Dead Island 2-be. De az se ilyen. És az egy komplett játék. És ahhoz külön ezt megcsinálták, ezt az egészet. Ahhoz külön elkészítették ezt a csonkolást, meg azt, hogy amikor ütöd csépeled a zombinak a fejét, leszakadnak belőle darabok. De azt külön ahhoz készítették el. A Dead Island 2-ben volt jó gór, de közel sincs az ilhez. Na, pont írta József. Igen, bocsánat, igen. Na, erről beszélek. Tehát, hogy rohadt jó volt, és most a Dead Island 2-ben lévő gór jelenleg szerintem, amit ott láttunk, az a maximum, amit játék közben úgy, hogy FPS vesztés nélkül, de mégis részletesen lehet prezentálni 2024, 25, 26-ban egy játékban, és elképesztően jól működik. Na most az ehhez képest egy kis fejlesztő csapat, 0 játékkal mögöttük, meg olyat mutatnak, hogy a nagy stúdiókat megszégyenítik, ne vicceljünk már. Tehát azért mondom, hogy ezt fenntartással kell kezelni. Tamás írja, a saját engine-en lehet, ha kitaláltak valami olyan engine-t. Nem találtak ki. Tehát biztos, hogy nem. Nem, az 100%, hogy nem. Várjatok, bocsánat, igen. 12 évet csinálják az ilt. Akkor miért csak 3 éve lehet róla tudni, vagy 4? Ezt kizártnak tartom, Csaba. De mondom, tévedjünk, tök jó lenne, ha megjelenik az ill, és ez konkrétan így néz ki. Nézzen ki így, komolyan. Én rohadtul várnám. Várható holnap az Xbox Game bejelentés PS5-re, Starfield. Ez is lehetséges például, János. Azért mondom, hogy mindenképpen nézni fogjuk. Tehát itt leszünk, én itt leszek. Közvetítem ezt az egészet, és akkor tudjuk nézni együtt ugye az Xbox Game Showcase-t is, meg az utána a PC Game Showcase-t is. Igen. És valószínűleg kapunk egy Starfieldet PS5-re. Igen, ez is lehet. Ez nem mondom, hogy 100%, de amúgy már így talomba van, ugye így főleg ami a játék után ugye most adtak ki nemrég, tudjátok, nemrég adták ki, bakker, nem jut eszembe a címe. Indiana Jones. Szóval, hogyha az Indiana Jones-t ugye most kiadták, akkor ugye innentől kezdve Starfield az már így nem sokára érkezik szerintem. Nem fogják elengedni, kell nekik a pénz, mindenképpen. Robocop van gór, Doom golyó ilyenek. Gyuri, hát ha te mondod, amúgy van benne gór, de ott egy leegyszerűsített gór van. A Robocop egyébként jó, igen. Pioneer DVD lejátszó? Igen. Clue B, Mafia, igen, az jó lesz, tegnap belenéztünk egyébként, hogy mutattak belőle ugye jeleneteket, baromi jól néz ki, ugye Unreal Engine 5, ilyen semi-open world, és ugye full metahuman a karakter benne. Mebőr Hood, szia Mário, szép estét mindenkinek, is most jöttem, mi a helyzet, tegnap itt is utólag néztem, mert toltam a Division 2-t 1000-rel, de most itt vagyok, most tegnapiba sok tetszett, micsoda tegnapiba sok tetszett nekem. Ja, oké, értem, bocsánat, igen, toltad a Division 2-t, abba a pillanatban, igen. Minden szuper egyébként, igen, tegnapiban volt egy-két jó játék volt. Sokan egyébként, itt ugye főleg a chatben ugye írták, hogy nem túl elégedettek. Én ezt meg tudom érteni egyébként, mondom valamilyen szinten, de azért volt egy-két jó játék, tehát azért annyira nem volt rossz. Nyilván elhúzták 2 órába, hogy mindent is tehát így, tehát elhúzták az egészet, hogy mindenből is be tudjanak mutatni. Igen. A DC hova lehet küldeni, melyik csoportba? Saját képet, videót otthoni csapatásról, már nem emlékszem pontosan. Van egy olyan, hogy ti küldtétek, vagy ti munkáitok, vagy valami ilyesmi, István. Csináltunk egy ilyen külön szobát. Mindenki, aki egyébként játékot fejleszt, akár Unity-be, akár Unreal Engine-be, nyugodtan, mondom, szívesen várunk mindenkit szeretettel DC-n, Discordon, gyertek föl,
és akkor ott vannak a szobák. Nyilvánvalóan oda van írva a chat, akkor ott beszélgetés, ahol képek, ott képeket nyugodtan, ahol mémek vannak, oda mémeket lehet beküldeni, illetve hát ugye nyilván, ahol a ti munkáitok, oda pedig ugye minden, amit ti csináltok a Unreal Engine-be vagy Unity-be, nyugodtan jöhet. Igen. De csak azoknak, akik regisztráltak a beta játékra. Én elvileg regisztráltam a Pioneer-re. Igen. Bocsánat, csak ugrott a chat. Főleg a pragmatát vártam, hogy legyen már belőle valami, és lesz is jövőre. Igen, hát valójában a pragmata az egy ilyen Souls-like játéknak tűnik, amiben mész egy ilyen rohadt nagy csávóval, ilyen exoskeleton ruhába, ami ilyen, hát űrhajós és exoskeleton ruha, az ötvözete, és lesz benne egy kis csaj, ami hát valójában, ahogy néztem, nem nagyon ember, hanem inkább ilyen gép, és az meg tud varázsolni, vagy nem tudom mit csinál, és így le tudja stunnolni az enemiket, igen. Az írt azt nem az Atomic Hearts adja ki, vagy mi, a Mantfishra gondolsz, mert az elején Mantfish volt kiírva, mint az Atomic Hearts elején, vagy csak támogatja. Szerintem az a kiadója. Nem tudom, nehéz megmondani, hogy mi lesz belőle. Jó Ventivel chat, igen. Sziasztok, szép estét. István, szia István, halé, csácsa. A Day Before, ami miatt született Mario játéka. Igen, ne is mondd, igen. Velonir Games, Norbert, szia Norbi, halé, csácsa. Dead Island 2 brutális górt használ, de azt ők sok éven át fejlesztették, pumpálták bele a rengeteg pénzt. Igen. És az egy nagyobb stúdió volt, azért ez nem egy stúdió volt, igen. Német Attila, szia Attila, hello. De amúgy az eléggé csőjátéknak tűnik, az full csőjáték lesz, tehát az 100%. Az Atomic Heart 2 igazi lejjebb adták az első részt Elérhetőségekhez képest. Nagyon jó lesz az Atomic Heart 2, skacok, rohadtul jó lesz. Bemutató, az kellemes meglepetés volt, így van. Mario Resident Evil 9 Open World lesz? Igen, de nem úgy lesz Open World, mint ahogy gondoljátok, hanem szerintem legalábbis, hanem úgy fog kinézni, hogy Open World lesz, de nyilvánvalóan úgy lesz megcsinálva az Open World része, hogy tudjátok, mint amikor Raccoon City-be sétáltatok, mint a Resident Evil 2 remake-be, vagy a 3 remake-be. Tudjátok, hogy ilyen mentek az épületek között, és akkor ott most kijutsz egy nagyobb részre, akkor ott tovább mész, de ott kell oda egy kulcs, azt szerezd meg, de az benn van valamelyik háznak az emeletén, ott be kell menned, ott összegyűjtöd a kulcsot, kijössz, és akkor így lesz, és akkor ott lesznek ilyen nyíltabb területek. Tehát valahogy így tudom elképzelni. De igen, tehát valami, nem azt mond, de lehet, hogy kajak open world lesz, nem tudom. Mert ott ugye a krátert láthattuk, hogy ahogy kapta az atomot Raccoon City. Ugye ez azután játszódik. Szóval kíváncsi vagyok rá, hogy tényleg hogy oldják meg. Azt tudom, hogy a Re-Engine az Open World-nél az elvérzett. Hát láthatjátok például a Dragon's Dogmánál is milyen jól működött. Mikor kezdődik a show? 1 perc múlva, a PC show-t azt nagyon várom. Igen, én is. Igen, azért mondom, mind a kettőt fogjuk holnap is streamelni. Cisco Zoltán, szia! Nem tudom, néztetek az IO Showcase, de megjelent a 2026-os táblázatban a régi Hitman 1-2 Contracts, de semmi infót nem mondtak róla, de ezek szerint jön a remake. Na, arra kíváncsi leszek. Igen. Hitmanek jók, csak az a baj, hogy már nekem olyan egyforma az összes. Mögötted volt egy szellem. Igen. Egy szellem. Igen. Szellentettem. Igen. Nordi, szia Nordi, halli, csau. Szervusz. Shadow the Colossus új játék talán lesz az új címe is. Nem tudom. Közben itt írják, igen, hogy Half-Life 3. Half-Life 3 az nem lesz. Tehát Half-Life 3 az még messze van. Az még messze van. Várjátok, itt frissítem itt azt írják 20... Jó, hát még nem indult el, úgyhogy még nem indult el. Mindjárt indul, skacok. És már jók is vagyunk. Silent Assassin Best. VD40, szia, Silent Assassin. Ja, ugye a Hitman-nek a Silent Assassin. Az már Xbox 360-ra jött ki, meg PS3-ra, nem? Én úgy emlékszem. Monoki Miki, szia, halli, csacsa, Max Payne remake lesz? Nem tudom, de azt rohadtul várom, az barom jó lenne egy Max Payne remake, de valószínűleg Control 2-t hamarabb fogunk kapni, meg ugye lesz a Fire Strike, vagy nem tudom mi a címe, az ugye ugyanúgy a Remedy játéka, ami a Control univerzumában játszódik, viszont az multiplayer lesz. Igen. Béla Pro Rider, szia, itt milyen gémekre számítatok? Indie vagy jöhet valami nagyobb dobás? Itt lesznek indie játékok is, de lesznek nagyobb dobások is. Szóval itt ez ugye az a címe, hogy Future Game Show, itt nem feltétlenül indie játékokat fognak bejelenteni, lesznek olyan, tehát van olyan, ahol kimondottan indiket mutatnak be, itt lesznek indik is. Itt inkább én arra gondolok, hogy lesz pár indie játék, de komolyak is lehetnek, tehát most egy pixelated játék is lehet indie, meg egy olyan játék, amit én csinálok, az is indie, szóval értitek? Szóval lehet
vagy ez, vagy az, de többnyire szerintem még 2 alsó játékok lesznek, tehát ilyen mint mondjuk a Mind's Eye, például, vagy mondjuk egy Two Worlds 3, Gábor, amit beírt, igen, Vas Gábor, azt is rohadtul adnám, mert ugye a Two Worlds 2 az már ides tovább 10-15 éves, szóval, és az is dupla A játék, szóval ha úgy nézzük, akkor ilyenek simán jöhetnek. Soldier of Fortune, Unreal Engine 5-ben mondjuk egy brutál gore effekttel, az rohadtul adnám, igen. Marci írja, a Resident Evil 9 szerintem úgy lesz open world, mint a Last of Us 2-ben Seattle rész. Na igen, valami ilyesmit, igen, ez a legjobb megfogalmazás, igen. Ott is kapsz egy térképet, van egy csomó loot, különböző helyeken, így van. Igen, hogy ne tudnám, Marciát végigvittem PS4-en, nem, PS4 Pro-n, PS5-ön, és most viszem végig PC-n, szóval nagyjából vágom. Igen, szóval azért mondom, hogy igen, valami olyasmit kell elképzelni, igen, az Open World-ről. Szerintem is valami, talán egy kicsivel nagyobb, igen. Jó reggelt, Zoltán, jó reggelt, abban a pillanatban, szevasztok, igen. Tormentor játékról mi a véleményed? Tormentor, azt nem ismerem VD40, Tormentor. Ismerősnek tűnik, de azt nem vágom pontosan. Ha már remake-ek, remasterek kora van, hát igen, amúgy igen. De nem feltétlen baj, mert egyébként én rohadtul imádtam ugye a Max Payne 1-et, a Max Payne 2-t, és konkrétan várjatok. Elindult a show. Várjatok, bocsánat. Abba a pillanatban. Show. 30 másodperces késésben vagyunk, de nem baj. Na, lássuk. Néha így elveszem magam. Please welcome your hosts, Laura Bailey and Matt Mercer. Hello, everyone, and welcome to the Future Game Show's Summer Showcase. My name is Laura Bailey, though you probably know me best as Abby Anderson in The Last of Us Part 2, or as one of the cast members from Critical Role. Indeed. And I'm Matt Mercer, the man behind many video game chaos merchants, such as Like a Dragon's Mad Dog Majima and Ganondorf from Tears of the Kingdom. But if it's a Thursday night, I also moonlight as Critical Role's debonair dungeon master, where Laura tries her best to test the very limits of my abilities and sanity. But we're here today joining forces for a very different reason. Exclusive video game trailers, and lots of them. Indeed, and like a whole bunch of world premieres, deep dives, and developer presentations. It's frankly an irresponsible amount of video game news that will be beamed directly into your brains for the next 90 minutes, so buckle up. Don't make it sound so scary. This is gonna be fun. 90 minutes. Just keep in mind that if you want to wishlist any of the cool games in today's show, then you can head to the dedicated Future Game Show's Steam page. Indeed, and once the show's over, there'll be plenty of follow-up coverage on GamesRadar.com and the Future Game Show YouTube channel. Well, I think that's all of the housekeeping out of the way, so let's kick things off with our very first world premiere. World premiere. Na lássuk. World premiere. Elveszem magam. Zafar, pull up NavTech. Just a sec. Got it. Taki, we gonna find out about your Kopang right quick, okay? Just want to do him justice. Stuck his neck out for us. Least we can do is... Ez valami új cucc lehet. We've got big enough guns to make justice, all right? Oh, Michael. To a man with a hammer, just about everything looks like a nail. Aim for show. Time to say, oh yeah, with our hammer. Missile range in 1 minute. Brace yourselves. We're going for a spin. Skacok, 4k 60 fps-ben nézzétek. Úgy közvetítem. Ez valami új cucc. Miki, illetve nem csak te, mindenki. Holnap az Xbox Showcase-t és az utána lévőt is livestreamelem. Mindent nézni fogunk.
Szia Szabó Gaming, hello bello! Hasonlít rá, de szerintem ez nem az. Véres lábnyomok a levegőben, igen. Azután a PC Game Show lesz. Ott valami van. The Expanse, oké. Az elég szarul néz ki, nem? Azért az rohadt látványos. Oké, és jön mindenre. Király. What a way to start the show! The Expanse Osiris Reborn is an action RPG crafted in Unreal Engine 5, where you can immerse yourself in the universe of the beloved TV series. Make sure it's on your wish lists. Sounds pretty awesome. And we're treating you to another world premiere right now and swapping sci-fi for fantasy in the process. Hopp, hopp. So let's take a look. Ez micsoda? World premiere. Na jó, ez nem mocsmány. I used to swear by my father's oath. Igen, Tamás, így van, így van. Is to protect our people, and if it claims our lives. Te hülye vagy, ez barom jól néz ki, te. For the sake of the many. And now, what do you swear by today? The only one that matters is my brother. And I will kill the people who took him from me. Full Night sziklák a háttérben. Ez nem kicsit patika ez a játék. Pestilence must be purged. Your father was right about one thing. The wards are breaking. And should we fail, it may spell another end. Szia Vera, amúgy igen. Na mi ez? Echoes of the End. Echoes of the End. Oké. És most nyára jön, skacok. Hát ez már most hello. We're thrilled to reveal Echoes of the End, Beszarás. a narrative-driven fantasy adventure coming later this year. But the fun doesn't stop there. Here's another world premiere. It's important to note that this is your very first look at the game, but from what I can tell, there's evil residing in these woods. Hop hop. World premiere. Ultra Dynamic Sky, amit én is használok. Mondtam én, Gergő, én mondtam. Chris Gaming, végre igazi női karakter, aki jól néz ki, így van. Pont akartam én is mondani, hogy milyen érdekes lehet csinálni normális női karaktert is. Ez eddig egy Mavi asset, amiben sétál a karakter. Oké. Ez nem baj. Tori kapu. Japán. Triggerbox-szal elment a fény.
Oké. Felkelsz az erdőben, úgy, hogy nincsenek emlékeid. Nincsen map, csak egy lámpád. És a fények a te lépéseid. Ezzel az érzéssel ezt érzed, és mindig néznek téged. A suttogók körülötted vannak. Próbálj meg emlékezni. És találd meg az utat haza. Whispers in the fog. Oké, suttogás a ködben. Oké, és amit most láttunk, valószínűleg ennyi van kész a játékból. Oké. És Unreal Engine, igen. Ez nem volt nehéz kitalálni, mert ugye Mavia szetteket használtak, mint amit én is. Jó. Kicsit Blair Witch-es volt, igen. It's a psychological horror game from a supremely talented solo developer. Már nagyon várom. Give it a wish list if you like what you see. And next up, we've got a trailer for an open-world action RPG based on the beloved anime, The Seven Deadly Sins. Let's check it out. Na, oké, lássuk. Már vártátok, tudom. Erről tegnap egy trailert kaptunk csak. Mondom, azért kell levetíteni, mert mindegyikre kifizették. Mindegyikre kifizették, gondolom azt, hogy akkor bemutassák, ja. Okay. The Seven Deadly Sins Origin is coming soon to PC and PS5, but you can pre-register now at 7origin.netmarble.com. Okay, it's time to learn about what's coming in Season 7 of free-to-play Destructo shooter, The Finals. Let's take a look. No, Finals, Extraction Shooter, World Premiere. Ja, bocs, az már volt. Pressure's peaking. Every second counts and these plays are next level. This is what the finals is all about. Split-second decisions, teamwork under fire, and victory carved in chaos. Love it! But sometimes the best strategy is to just hit your opponent really, really hard. Ez már Season 7, aha, és továbbra is free-to-play. És a The Divide, ez most jön akkor... Season 7 of the finals launches on June 12th. Ennyi. And whether you're a seasoned veteran or a new contestant entering the arena, Gergő, if you're tuning in on the FGS Twitch channel, you can earn a Twitch drop of this Kablamo grenade skin. Yes, anybody who watches this very show for 15 consecutive minutes on the FGS Twitch channel will earn the skin. So, if you've been with us from the very start, or you're just joining us, wherever you've been, then just stick around. And not that you need any more reasons, but it's time to move on and talk about hurdling, a shepherd simulator with a whole lot of soul. Let's find out when you can get your hands on it. Birkaterelő szimulátor? What? Ez egy ilyen full chill játék egyébként. Hát bingo, rengeteget. Azt most mondom, rengeteget.
Nerdling. Oké. Steam demo már kim van. Úgyhogy lehet birkákat terelgetni. Later this year, but you can try guiding those adorable calicorns right now by downloading the demo, which is out now on Steam. What's next, Laura? Sleep Awake, which is anything but cute. It's a first-person psychedelic thriller that explores the realm between slumber and death. Hoppá. This game is helmed by Corey Davis of Spec Ops, The Line, and Robin Fink of Nine Inch Nails. Spec Ops The Line készítői csináltak, Sleep Awake. Na figyeljetek, ez új. Ezt figyeld. I cannot sleep. I cannot sleep. I must not sleep. Blumhouse, oké. Ez megint kellőképpen egy elmebeteg baromság lesz. Ezt tolni kéne, nem skacok? This is all perfectly natural. I am awake! Az nagyon jónak tűnt. Comes at a cost. Give me your idea. Az elmebeteg megint. Jó, tetszik. Sleep Awake is coming soon, so drop it on your wish lists. We've got a developer presentation for ÉRKEZZOM, The Stolen Dream, up next. It's a cinematic isometric stealth game set in the year 1900. Izometrikus nézetű. I am a few months younger than you, Laura. I don't think so. No. Oké, lássuk. I must find her. He's all I've got. Before he does. ÉRKEZZOM is a game set in kind of a fantasy version of the early 1900s, and it has a Scandinavian theme style to it. I would describe it as a stealth puzzle game with a very strong emphasis on story. Where Igen, Horizon, mindenképpen 100%. Characters that you switch between, and they have their own special abilities that you need to use together to kind of solve situations and puzzles in a kind of interlaced way where everyone's involved. It's in this setting of a Scandinavian nature, which not only resonates with me, but with the rest of the world because it's so unique. It's always nice to see something new that people can relate to. So I've worked a lot with like lighting and 3D rendering, cinematic lighting, stuff like that. So Anders showed me the rendering of one of the movies. It just floored me. I thought it was so beautiful. Then he said, okay, so Theo, what I want from you is I want you to make this look even better. We play tested the game a lot, and what people usually say is that it feels like I'm playing a movie, but in a great way. River and Games was based on the idea that if you have the right mix of people, then perhaps a really small team can still make something that's actually pretty cool. How is this made by 16 people? Like, why is this quality so high? A little now and then I sit down on the couch and I just enjoy a fresh build. The story just gets to perform. You're just drawn right in. It's a magical feeling. I'm really excited for players to just discover this world. ÉRKEZZOM is coming to Xbox, PlayStation, Steam, and Epic Game Store. And we have an exclusive trailer that we're about to show you that will reveal the release date. I hope you enjoyed. Jó, hát brutál jól néz ki, na, azt valljuk meg. Nem kicsit. Igen, a Tamás meg tudom érteni, a Commandos nagyon taktikai. Amúgy igen. De brutál jól néz ki. Ez már mosom, mint a tegnapi amúgy.
Július 15, hoppá, hoppá, hoppá. Most jön, skacok, most fog jönni. Thank you so much to our friends at River End Games for that window into the world of ÉRKEZÖM. It's coming to PC, Xbox, and PS5 on July 15th. So go wishlist it on Steam or the Epic Games Store. All right, now we've got a new trailer for a cel-shaded shooter with gameplay inspired by the Stalker series. Here's the latest trailer for the Explorator. Explorator. Na figyelj, nézzük. Mr. Darwin, szia, Hali, ciao, üdv! Nagyon érdekes stilizált grafikát kapott egyébként, ilyen cel-shaded, mert látjátok, hogy olyan fekete kontúrok vannak mindenhol. Egyébként jól néz ki. Tehát, hogy én szeretem az ilyeneket. Mr. Dawn, mi újság? Köszönöm szépen, minden rendben. Hogy itthon? Mármint mire gondolsz? Richard Csömör, sziasztok, az Xbox Game Showcase mikor lesz? Holnap 7 órakor, és azt is streamelem. Hát ez fura volt. Oké, The Explorator és az Early Access-ben mostantól elérhető PC-n. Oké. Viszont Dan, csak hallottam, hogy hazajöttem Magyarországra. Igen, hazajöttem. Hát haza. Magyarországon vagyok. Igen. The Explorator is launching into early access today, so go check it out on Steam and support the developers on the road to launch. Tök jó, el vagyok. Nincs munkám, úgyhogy ráérek mindent where you wield the power of a paintbrush to escape a decaying inner world. Into my interests. Xbox Game Showcase, elvileg 2 óra. Az Xbox Game Showcase 7 órakor kezdődik, a PC Game Show az pedig 9-től. Tibi, szia Tibi, még jó, hogy a YouTube-jel lesz, hogy élő van. Igen, ezért szoktuk mondani majdnem minden streamben, hogy gyertek föl Discordra, mert ott azonnal jelez a Discord, hogy mikor lesz a live és mikor indítom a dolgokat. Igen. Sajnos a YouTube az nem mindig küldi ki az értesítést időben. De köszönöm szépen, hogy itt vagy. Igen, ebben van minden. Gears of War? Hát, szerintem talán egy gameplay trailert kapni fogunk. Mert amit kaptunk, az Announcements trailer volt. Gameplay trailer az lehet az új Gearsből. Festő Hollow Knight. Igen, egy kicsit olyan. És november. Most november. Oké. És spanyol játék. Constance is coming to PC on November 24th, but there's a demo available on Steam if you want to give it a go after the show. Okay. Those of you who have tuned in before will know that during the Every Future Game Show, we create a trio of deep dives into some of the most exciting upcoming games. Our ones to watch. Halász Csabi, szia Csabi, First game we're tackling for the summer showcase Magyar Martin, is Titan Quest 2. Now, fans have been waiting since 2006 for a sequel to Iron Lord's cult classic action RPG, and the good news is it's right Jó izgulás, szórakozás mindenkinek. Igen, neked is Martin, köszönöm szépen, hogy itt vagy. Cakó Viktor, szia! Szia Mário, mióta megy? Nagyjából 24 perce. Tell us the whole story. Tell us about hope. Titan Quest 2 is kind of your Diablo-esque action RPG, but it's set in ancient Greek mythology. You really can immerse yourself in what you associate Greece with. You'll be fighting these mythological monsters, some of which we came up with ourselves, some of which are from Titan Quest 1. Greek mythology also has become very much part of pop culture in the last 2 decades. Some other games have had great success with this, and we thought that we have this great IP on our hands, why not use it? In Titan Quest 2, you'll be playing as a rather unknown hero character. You're not really a hero yet. You're
honestly just training to be a capable fighter. You have a master called Aristano. She's from Sparta and used to be a priestess of Nemesis, as you'll find out later. You will build up your own worth over time as you prove yourself in front of the gods. Gameplay-wise, Titan Quest II is very much a classic ARPG, but we've got our own twists in there with like the mastery system, for example, where you merge 2 masteries into one instead of just being given classes. So you have to find these little entanglements that you can have between the 2 masteries, these synergies, and make the best use of them possible. Úgyhogy Mr. Down írja, 19 óta vagyok EV, azt nem tudom pontosan mi. Nem egyszerű, főleg a mai helyzetben, nem adnám fel a szabadságot, ha nagyon muszáj. Én kívánom neked, hogy lehessen magad, ura, képességed megvannak. Köszönöm szépen, igyekszem. Az EV az a munkanélküli, vagy nem tudom pontosan, tényleg nem arra, de nem tudom. Ninja Gaiden 4 kapni fog megjelenni dátumot? Lehetséges egyébként. A srác Bálintra hívják itt? Magyar a csávó? Nagyon akcentusa nincs. Nagyon jó beszél. Microtransactions in this game because we don't believe in that form of monetization in general. We will be doing traditional DLCs, however. So egyéni vállalkozó. Okay, self-employed. We'll be putting out larger DLC packs, which will include additional chapters, so more content in general, bosses, creatures, areas, and masteries, of course. Oké, egyéni vállalkozó. Én is az vagyok, csak Angliában vagyok bejelentve. Én odaadózom. And we're looking for a summer timeline for this, and then later the other platforms. Titan Quest 2. És ez is jön mindenre. Király. Titan Quest 2 is coming soon, and you can wishlist it on Steam or the Epic Games Store. Wait, legendary actor Yui Lowenthal? The Spider-Man to my MJ? What are you doing here? Hey guys! Hey man! Ő adja a Spider-Man-nek a hangját a játékban. Then I heard you guys making noise about video games out here, and I thought I'd join in. Okay, well, I mean, since you're already here, why don't you take the next trailer? Well, right? I mean, if that's okay with you guys, you know. No, it's great. Work your magic. We'll just be over here. All right. Got you. Well, get ready, folks, because it's time for another world premiere. This one's a follow-up to a beloved puzzle adventure that launched back in 2020. Na lássuk. I have seen things that should be forgotten. I've tried to escape my past. I've had enough of death and madness. But the world is changing. Some now search for answers in the far reaches of the world. For shocking secrets. Ilyen full puzzle, adventure puzzle játék, oké. For there lies upon this world of man a mocking and incredible Call of the Elder Gods. Oké. És jön Nintendo Switchre is, meg konkrétan mindenre. Oké. Call of the Elder Gods, starring yours truly, is a Lovecraftian narrative puzzle adventure coming soon to PC and consoles. So get it on your wish lists ASAP. So you weren't just wandering the lot then? I mean, I was, but then, you know, it's called marketing, Matt. Yeah, Matt. Classic marketing. Classic. Anyway. All right, catch you later. Bye, I gotta wander. Hell yeah, thanks for coming, man. Bye. See you, bye. Okay, so while I go make sure there's no other voice actors hiding on set, we'll throw it out to some back-to-back trailers. I'll stay here. Free bio course. How hard could it be? Hard. We found paradise. We got company. Who won?
Velonil Games Norbert, biztos, hogy nem. It's like capture the flag on crack. Welcome to Veil of the Witch, a turn-based tactical RPG with a roguelite twist. You play as Ash, a shipwrecked castaway with no memories and a big-ass sword. Let's see if I remember how to use it. 5 years after a bloody civil war, you wake up trapped on a mysterious island filled with monsters, cultists, and a whole lot of zombies. Suffice to say, this whole island is a madhouse. Combat in Veil of the Witch is built for hardcore tactics fans, with an emphasis on speed and brutality. That means a small party, tight battle maps, and enemies that can drop you in just a few hits. To stand a chance, you'll have to master each ally's unique kit, whether that's frontliner Marco, glass cannon caster Laurent, or backstabbing cutthroat Emile. All your abilities work on a cooldown, so you'll have to think smart and learn to juggle. You can also level up and unlock new skills right in the middle of battle. Surrounding this rock-solid core is a branching roguelike structure focused on skill in the face of unpredictable challenges. Face off against cool bosses. Burn! Beacon of the dead! Get your shit wrecked. Then head back to town, where you can unlock upgrades, chat with allies, craft equipment, and more. And if you're real nasty, take on trial mode for bigger challenges and better rewards. Fight, die, rise again, stronger, then come back and conquer. Lost Eidolons, Veil of the Witch. Early access available now on Steam, and coming soon to Xbox, PS5, and Nintendo Switch. Hát ez se az én játékom. Mindegy. Ez mi? Anyám borogas. Kicsit Splatoonos, igen. Nekem is az ugrott be először. Hát de Brender, figyelj, igazából egy csomós pénzt megspórolnak akkor neked, nem? De most tényleg. Can anyone hear me? Ez mi? Dispatch to Unit 1. There's an ongoing fire. Unit 1 to dispatch. Copy. Tűzoltó szimulátor 128. Supply line ready. Break that door open. Let me get that sturdy Halligan first. The crows are about to catch fire! Get an attack line in there! Gotta go scout the area. Ugh, that was close. Cat, you're good? Found one of the victims! Please, get me out of here. We can't let the fire escalate like that. Lizard King, szia! Amúgy volt egy pár jó, így az elején. Volt egy pár jó az elején, úgyhogy... Ja. Ignite, united against fire. Coming fall Szerintem még lesznek amúgy. Lesz még pár jó játék. Now on PC and consoles. Coming soon. Are we all clear? No Nolan Norths or Ashley Johnsons waiting in the wings? No, I think we're good. Kaptirgumburgum, szia! Remember, folks, you can find all those games as well as every game we feature today on the Future Game Show Steam page. Yes, and you'll want to prime your wish lists in advance for this next reveal. It's a game where you play as a bureaucratic inspector in a fantasy world. What's like you make sure the evil layer is up to code before the party heads inside? Yes, that's literally the whole deal. Okay, I legitimately need this game. I know. Third premiere. Heroes. The world is full of them. Sons and daughters of farmers with too much bravery and not enough wisdom. Köszönöm, Ipit, ez most kemény volt. But
What is a hero without a princess to save? Without dragons to slay? Nothing. That's where you come in. As an agent at the Bureau of Fantastical and Arcane Affairs, you will ensure everything is as it should be for the hero's arrival. Inside this cave, valószínűleg igen, amúgy Lizard King. Igen. Meglátjuk. De nekem ezek is tetszenek egyébként, rohadt jól néz ki. Én imádom ezt a stilizált grafikát, tiszta vovos. Én nagyon sokat World of Warcraft-oztam. The book is titled Hellgates Anew, your first ritual sacrifice. As it turns out, putting the soul of a demon inside of a skeleton is a touch more tricky than you might imagine. We, the members of the United Builders Union of Enchanted Settlements, hereby announce holnap lesz szerintem, Tamás. Immediate. It's the inspector, here with their cushy job in their clipboard that decides if we have to do more work. A dragon attack? That is not in the budget. But what is a story without a good hero at its helm? With one unsanctimonious swing, you lop his head off. It hardly felt good, but incompetent evil is still evil. We are happy to welcome you, our newest agent to the cause. Wish list Bureau of Fantastical and Arcane Affairs today. Okay. Okay. Oh, that's one for the critters. Jó néz ki. The Bureau of Fantastical and Arcane Affairs is coming later this year. And now for something completely different. This one's for the fans of shooters, anime, and Y2K aesthetics. That's me. Ajaj. Ezt figyeljétek. Anyám borogos. Szia Gyula! Nem, még egy óra van belőle. Mi történik itt? Mi történik itt? Lizard King. Köszönöm szépen. Abban a pillanatban megy a like, és megy a szívecske. Nagyon szépen köszönöm. Szerinted is besűrűdtek most mindent 2026 elejére? Meg 2025-re. A GTA miatt. Így van. Így van. Ez nem véletlen. Tib, már rengetegen játszik. Nagyon sokan szeretik. Nagyon sokan szeretik. Meglepődném mennyien. Waifu Tactical Force is a 3v3 anime shooter coming soon to PC, but you can jump into the open playtest on Steam after the show. A melfizika kötelező, mert jobban tudsz tartani Rikolnak. Now we've got a trailer for an action platformer inspired by the ancient art of paper folding. Let's take igen, a look Wolfside, az a baj, hogy igen, ezt valamiért két kézzel kell játszani, bár többen egy kézzel játszanák. Várjatok, eltűnök. Tresser, úristen, nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm a támogatást. Sajnos nem tudok ráadni lájkot, se szívecskét valamiért, de nagyon szépen köszönöm. Migiri, migiri, igen.
Hirogami. Nem érted? Hirogami. Az kemény. Szeptember 3. Hirogami is coming to PC and PS5 on September 3rd. Fold it into your wish lists on Steam and the Epic Games Store. And check out the free demo, which is available on Steam. Demo elérhető Steam-en. Okay, time for an update on Eve Frontier. This is CCP Games' Spacebound Survival MMO. Na, oké. Az egy kicsit nagy fekete lyuk, nem? Eve Frontier is an invitation for everyone that have had the idea in their brain to make a game. And often the best way to make a game is to start and modify an existing game. We have now created an MMO server-side modding platform, and we offer an invitation to you to come and build with us. You can build tools, you can build worlds, you can do so many things. And this is a great way to start your game development adventure by sort of playing around in the amazing survival space horror sandbox we have created. Baromi jól néz ki, csak megint nem az én játékom. We very much wanted to make a sandbox experience where most of the things and the infrastructure in the game would actually be built by players. But we did build quite a bit of it ourselves. Seeing what emerged from Eve, especially when it comes to the third-party development ecosystem, we could actually give a lot more agency to players to literally build the world. So as we go through this process of stripping down to a survival game, we are on the other hand building up an amazing modding platform. Basically what Eve Frontier enables third-party developers is to mod the actual server, creating additional software that both read and writes the world state. Régen a hegemónia korszakban még játszottuk ilyenekkel, az nagyon jó volt, de azóta eltelt 25 év. This is very much inspired by the third-party ecosystem that is developed around EVE Online. We are basically supercharging that with the smart assemblies and the modding platform we're built into Frontier. And what we have seen so far in our various hackathons and events, and what we've just seen in the sort of builder community overall, absolutely delivers on that vision in spades. Okay, Founder Access. Founder Access for Eve Frontier is available now, and you can head to evefrontier.com to jump in and find out more. What's up next, Laura? We have a brand new trailer for Formula Legends, an arcade racing game that covers the history of motorsport. Fogorvosra nem telik a fejlesztőknek. Czakó Viktor, nagyon szépen köszönöm. Abba a pillanatba. Ezt valamiért tudtam lájkolni és szívezni is. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Királyak vagytok, nagyon szépen köszönöm. Imperium Galactica, azaz üzeneted jött kolóniától. The Lizard King. Jurassic Park játékot jelentettek be tegnap, de nem a Survivor-t. Tehát nem a Survivor-t jelentették be, hanem egy másik Jurassic Parkot. Formula Legends is racing towards release on PC and consoles, but you can play the demo now on Steam and also wishlist it on Steam or the Epic Games Store. But for now, let's keep it rolling with our Ones to Play section, which is a future game show staple. It's a montage of exciting games that you can play on Steam right after the show. Tehát ezek, amit most látni fogunk, már Steamen elérhetőek. Don't hesitate to download a demo and dig in. Mármint legalábbis a demo. First up is Catastrophe. This is an action roguelike where you play as a kitty abducted by aliens and repel enemies with your trusty sidekick, the Star Cursor. Players can mod Polo's abilities to settle on a unique playstyle and pick their route through a series of interstellar environments.
Next up, we've got Phase Zero, a survival horror throwback with fixed cameras and immersive pre-rendered environments. A menacing illness has descended on the town of Flint Peak. Can you solve puzzles and tango with monsters to make it out alive? Or what about Bloodgrounds? It's a gladiatorial roguelike with a city builder twist. You'll recruit, train, and command a crew of warriors in strategic turn-based battles, then develop a coastal city in the interim. Carve your name into the annals of history and spill buckets of 197-en vagyunk, azt a rohadt. Nagyon szépen köszönöm, ennyien itt vagytok. A like ingyen van, csak mondom. És még egyszer köszönöm szépen. Lost Submarine. With one player on PC or console and the other using a mobile companion app, you'll communicate and collaborate to complete puzzles and stop the outbreak of war. No pressure. That was our Ones to Play montage. Be sure to follow up on anything that caught your eye. But let's keep on sailing with another exclusive trailer for a naval combat simulator set in the late 18th century. Valami van. Valami van. Unreal Engine 5. Oké, na figyeljetek. Every voyage begins with a plan. Kapunk egy Black Flag-et? A Black Flag előtt? On parchment. Foretelling glory or downfall. It is in our nature to conquer what mi a kalifa lesz a főhős? Death and dishonor, fame and fortune. The life of a sea captain is one of duty and relentless pursuit. True riches are not in gold and jewels, but in the stories we bring back and the legend we become. We arrive, but never at our final destination. Rohadt jónak tűnik. Baromi jónak tűnik. So we chart our next course. We sail. We fight. We endure. For the voyage is life. And life is the voyage. A címe... Ohoj. Ez jó. Igen, mi a címe? Ne baszd már ki velem, most ez komoly. Join the crew today on Kickstarter. És kacok, én meg azt hittem, hogy viccelsz. Gyuszmó. Szia. Tényleg, ahoy a címe. Oké. De ez jónak tűnik, nem? Ez jónak tűnik. Csak nem derült ki belőle semmi. Mármint abból kifolyólag, hogy nem tudjuk, hogy van benne TPS nézet, vagy csak hajózni lehet, nem tudunk semmit. The spotlight montage is up next, so say goodbye to our corporeal bodies and hello to our disembodied voices. What Matt means to say with that Gothic vocabulary is that we'll be back on stage once we've talked you through some super cool games. That's what I meant. 3, 2, 1. Flickshot Rogues is a turn-based strategy roguelike where you trade tactical trick shots for devastating damage. Across a constantly shifting cartoon peninsula, players will trigger explosive combos and commit to game-changing upgrades. It's coming to PC later this year, but you can try it for yourself ahead of time by checking out the free demo on Steam. Now let's take a look at Under Par Golf Architect, an all-in-one simulator where you mold terrain to create world-class courses and then try them out firsthand. As well as placing the green and obstacles between, you'll manage staff, budgets, and customers on your way to crafting a golfer's paradise. Igen, sajnos it's coming soon to PC and consoles, but you can wishlist it now on Steam or the Epic Game Store. Szia Gábor, volt pár jó az elején, igen. Zero is up next. It's a hack-and-slash roguelike where you play as the last surviving human of a devastated world. To help with that unfortunate predicament, you can freeze time to anticipate attacks. Vera, üdvözlünk az Unreal Engine tutorial szinten. Nagyon szépen köszönöm, abban pillanatban. But in the meantime, you can check out the free demo on Steam and drop it onto your wish lists.
Or how about Animal Kind? Na hát ez This is a barátnőmnek való. cozy cooperative town building game where you play as a crew of adorable critters in mech suits. Players will use their industrial-grade opposable thumbs to scavenge the landscape for materials and establish a community of cute creatures. Animal Kind is coming soon to PC. But if you head to the Steam page, you can sign up for the alpha playtest, which is arriving in July. Next up is Don't Wake the Beast, but the developers have sent over an intricate overview, so I'll sit this one out. Hi, my name is Timek. I'm the game designer and producer behind Don't Wake the Beast. Don't Wake the Beast is a stealth roguelike in which your goal is to steal as many treasures as possible and run away from the beast. Lizard King, the tricky part is that each treasure has its weight, and the more you pick up, the more noise you generate. But when you fail, there's always another run. My game will feature 4 biomes, all with unique mechanics and beasts. It's scheduled to release in 2026. We're rounding things out with Worship, a cultist simulator where you try your best to bring about the end of the world. Inspired by Pikmin, this cute and creepy multiplayer roguelite tasks you with performing blood rites and recruiting followers to please the old ones. It's coming soon to PC, and you can wishlist it on Steam. That was our Spotlight montage. We hope you enjoyed the Summer Showcase selection. Ja, egyébként csak nagyon fontos info, mielőtt elfelejtem. The survival shooter with Mielőtt elfelejtem, felkerültek a legújabb asszetek. YouTube-on elérhetőek a csatornatagoknak. Olyan 60-70 ezer forint értékbe. Csatornatagok ingyen hozzáférnek. Peggy 18. Ja, csak mondtam, hogy szólok. Was egy Volkswagen Golf? If those inspired reviews have grabbed your attention, then we're here to help. You can head to the link on screen right now for a chance to win one of 100 keys for Scum 1.0. And if you're not one of the lucky winners, then you'll just have to jump in with the rest of us when it launches on June 17th. Now, our next game is a squad-based survival shooter where you dodge deadly dinosaurs. Here's the latest trailer for Deathground. Na, valami dinos. Deadly dinos are on the loose in Deathground. Ez valami új cucc. Whether you dare to enter solo or in a squad of up to 4 players, you must do everything you can to survive in these dinosaur-infested abandoned facilities. Could you survive? Hi, we're Jaw Drop Games, the indie dev team behind Deathground. The main threat you'll need to avoid is the raptors, specifically Utah raptors. So unlike velociraptors, which are much smaller, they measure around 7 feet tall. I'm about 5'3", so that's a pretty menacing height comparison for me. We've spent most of our development time taming them, and it's been a huge challenge because... How do you get something that size with that tail to behave all in multiplayer? Exactly. Of course, there'll be other dinosaurs for you to deal with. The #1 culprit for causing chaos is the Compsognathus, aka the Compy. What might look like a decent hiding space for you as players might actually be a refuge for these little creatures, putting the terror in territory. As for other species, you may spot the Allosaurus, Brachiosaurus, and Triceratops roaming around in the background. And the next thing you know, you're being chased by a Tyrannosaurus Rex. Aspara. There are multiple maps and missions that will be playable at launch. Mission Command, the single-player tutorial and introduction level. Geothermal, where you'll need to repair Ez full multiplayer játék lesz amúgy. Agricultural, which has become a little bit overgrown and it is in need of some weeding.
and biomedical, which is my personal favourite, where you'll have to sneak in and steal raptor eggs, you know, for science. Each mission is replayable and is an important piece of the puzzle. Each detail or collectible that you come across will help you unlock the lore and discover the truth about the disastrous events of the past. Deathground is launching on Steam Early Access this year. Keep a lookout for our roadmap. És idén Q3-ba, tehát harmadik negyedévben már indul is. Deathground is launching into Steam Early Access later this year. Keep an eye out for roar news on that front. I am refusing to acknowledge that pun, so let's move on with our second Ones to Watch deep dive, shall we? Here's Rogue Factor to tell us more about the studio's new weird action-adventure game, Hell is Us. Hell is Us. Kim van a demója. Nézzük. What happened here? Madness and hatred and lots of it. Hi everyone, my name is Jonathan Jacques Belated, and I am the Executive Creative Director and Executive Art Director on Hell is Us here at Rogue Factor. So the game that we've been developing for pretty much almost 5 years now is a game called 5 éve Hell is fejlesztik. So the game is definitely like an action-adventure game. It is set in the world of Adia. It's a rogue state where there's a lot of really weird things happening. You play Remy. He was born there. Yeah, he was raised in a foster system in Canada, and he's going back basically to find answers. This thing that games do now, contemporary games, where the adventuring is just, if you think about it, the exploration and the discovery, they're only there by theme. You had just been following marker after marker, and until the last marker is over your actual thing you needed to find. Almost all the variables connected to the exploration and connected to your discovery are given to you on a silver platter. So we look at it kind of like the inverse in our game because we got rid of all these things. I remember chatting with John about igen épít, de megy 40-90-60 FPS-sel. And like you had just holnap bele is nézhetünk, ha úgy van, egy hosszabb live-ba. If you think about it, right? We basically orient ourselves by sight and hearing and what people tell us, right? Holnap belenézhetünk egy live-ba, hogyha úgy van. 4k 60 FPS-re tudom streamelni, úgyhogy jó lesz. Once in the woods, follow the wind chimes. They will lead the way through. You talk to NPCs and they're literally going to tell you a clue, right? So Rebecca and Jova, when she kind of hints you where the Owen convoy, the direction that it took, she says, I don't know where they went exactly, but I know they took the road that goes behind the weird monuments. And she says, you can see them from here. And as you're talking to her, behind her, quite far, you see some peculiar monument-looking thing. You're like, is that what she's talking about? Like, is that if I go, and then you go there and you see the road that turns, and it's maybe the convoy did come here. I think that's kind of very unique, and it works really, really well. Like any game, especially a game of almost 40 hours, sometimes it works better than others. You know, no game is absolutely perfect, but it's very much it's the joy of exploration, the joy of discovery. Yeah. The Abbey is closed. Official AAF business. Majd mehet a live? Jó, holnap akkor nyomhatjuk. Without talking about our monsters and the enemies, the limbic entities are physical manifestations. Unreal Engine 5-ben fut egyébként, és rohadtul látványosak benne az enemik. Who knows? So we had many iterations. We ended up with these kind of like fractally, geometrically thingies, you know. So we have grief, ecstasy, terror, and rage. So the Hollow Walker represents a bit. It's just a husk. That's why we call it the Hollow Walker, and it's a bit like a facsimile of a human being who's felt this very strong negative emotion. And then they look like that because we tried a lot of things, and they ended up looking like this, you know. So you'll be able to play Hell is Us on September 4th, 2025 on Xbox Series X and S, PlayStation 5, and obviously PC. Na, annyi. Zsíros. Wishlist it now because Hell is Us is coming to PC and consoles. 200-an vagyunk, nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy itt vagytok. Hello, bello. I think we're due another world premiere, don't you? This one's an action-adventure set in a drop-dead gorgeous cartoon world. And it stars some very familiar faces. Wait, is it us? Maybe. Let's throw to someone who knows while I take this totally real phone call. Hello? Hi. World premiere. Hey Laura, hey Matt. I'm super excited to be back on the Future Game Show where I belong, and you are doing a fantastic job. Like I said to the producers when I was hosting, if you strike me down, this is live, isn't it? Oh, so yeah, New Tales reached out and I am officially in their game. Actually, seeing you just reminded me, they're looking for a killer writer
who can also perform. Let me call Jasmine. Look, it's fine. You're doing great for time. Hey, Jazz. Hi, Sam. I've got a really cool gig. Want to join me in a game? És a Vera írja, így áll nem látom, hogy fogyna a pia. Amúgy tényleg, néha kortyolgatok. Lizard King, nagyon szépen köszönöm még egyszer. Abban a pillanatban repült a like és a szívecske, köszönöm. Dolgozni kell játékstúdiónál. Nagy a kráncsoltatás, az a baj. Nagy a kráncsoltatás. Csak hogy a világ összes pénze és mindenféle baszogatás nélkül tudnék dolgozni, akkor igen. Naughty Dognál talán egyébként járt dolgozni level designerként. Igen István, bocsi. Elnézést. Igen, az volt a tervem, Gergő, hogy a Naughty Dognál a kopasz csajnak a haját. Én csinálom a fizixet, hogy hogyan mozogjon, igen. Yes, Karlek herself and the awesome Jasmine Bular in Fading Echo, coming to PCs and consoles next year. And you can wishlist it today on Steam or the Epic Games Store. Go, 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 go! We got another block of back-to-back trailers up next. Let's dig in. Azt figyeld. We have been blessed to live in times of peace. But our city is not without its enemies. The demons above and the beasts below. All right, I'm pumped. Let's do this. Ez kellett most, mert ilyet még nem láttunk. Going to be bishops too. Through Sheo, all things are possible. It's time the three of you learn the true purpose of the bishops. Listen up. We recruit from the finest soldiers in the church, and still, 1 out of every 3 bishops doesn't make it past the first year. Does it get easier after that? We gave you those robes for a reason. Damn, I love the church. Sacrifier. Norbi szerintem lesznek. Köszi Dark Horizon. Lehetséges amúgy. Szia Steve Mike, hello bello. Köszönöm szépen neked is. Már nyílik a pénztárca, ez jó. Szia Imre, jó éjszakát, szia, ciao, ciao.
Corsair, szia Corsair! A pillanatban Unreal Engine tutorial. Köszönöm szépen! Linked. What the fuck? Play now. Elérhető. Nekem megint a perspektíva, ami nem tetszik. Nem unják? Ahogy. És kacok, egy minimum, de inkább 2 olyan játék biztos, hogy lesz a végén, ami jó lesz. Legalábbis remélem. Hát Lizard King, nehéz megmondani. Szerintem egy olyan minimum 8 év. 7-8 év legalább van. Kizu, szia Kizu! We're back! And you can wishlist all of those games by heading to the Future Game Show Steam page. The Future Game Show's Steam page. With that out of the way, it's time for a spine-tingling closer look at the next game from the minds behind Until Dawn. Directive 8020 is about a deep space mission to save humanity. Ez a Directive. Let's throw it over to Supermassive Games. Tudjátok, a Until Dawn készítői csinálják. Unreal Engine 5, Supermassive Games. Hello. We are going to do this. Just lower the gun. Not until you move from the scanner. Those things can change shape. Don't you ever point that thing at me again. Venom, most már lementem a sarki kisboltba ciánért. Ezt nem hiszem el. Scan complete. Subject unidentifiable. We need urgent assistance. Please. Help us. Hoppá, október 2-s kacok. Ezt nem tudtuk eddig. Hey, I'm Will Doyle, Creative Director on Directive 8020, and I'm here to share with you a new feature that we've added for the first time in a Dark Pictures game. Turning Points is a new narrative system which allows you to go back and change the outcome of your choices. As with all our games, Directive 8020 has a branching story with multiple endings. You'll be able to track the choices and paths that you've taken in the game and see alternate paths that link to each of the major decisions that you've made. With Turning Points, you can rewind to a pivotal point or decision, collect missing collectibles, or see how different choices would have played out. By the same token, your actions matter in our games. If you want to live by your decisions, there's also a survivor mode setting that prevents you from rewinding, but still lets you view the decision tree. Turning Points will be available both digitally and physically for all copies of the game from when you start your very first mission. Ugye azt mondták benne, hogy a sztori olyan lesz, hogy shape-shiftingek vannak benne, tehát alakváltók. Kicsit akkor ilyen, kicsit ilyen The Thing, nem? Carpenteres The Thing. It's coming to PC, PlayStation and Xbox in 2025. Igen, and if it's not on your wish list already, go fix that. Kicsit. Our next game is just as scary, but for entirely different reasons. Cairn is a death-defying climbing simulator with a meticulous control scheme. Here's the game bakers to tell you more. Cairn is what we call a survival climber. Your goal is to climb a mountain. Ha nem elég szopás az életed, akkor másszál valakivel falat. You can climb almost anywhere, and the climbing mechanics are highly realistic. Egyszer egy falmászónak meséltem egy viccet, először nem értette, aztán leesett. And you'll fall and get hurt. Látjátok? Ő is. For the first time, we are also showing what it's like to climb at high altitudes. When you get up there, you'll face ice walls that require you to use ice axes and spikes. But don't think you can just jam your tools into the ice. Ice climbing is precise. You'll need to aim for cracks and edges to get a solid grip. Cairn's realistic climbing system also supports mixed climbing.
That means you can have one hand on the rock and the other using an ice tool. It's up to you to read the rock face and choose the most strategic route to the top. Cairn is coming up on PlayStation 5 and Steam later this year. You can already give it a try in the demo available on PC and PS5. Na, ki van a demo? Cairn is coming to PlayStation and PC later this year, and you can also check out a free demo on both platforms after the show. What's next, Matt? We're mixing things up with a double bill of trailers. There are two great games from our friends at Az emberek azért szokták festeni a körmeiket, mert a körömlak, ez nem vicc, tehát most viccet félretéve, a körömlak védi a körmöt a gombásodástól. Ezért van egy csomó, főleg, hogyha sebes lesz a körmöd. Ezért szokták sportolók egyébként festeni a körmüket. Ez csak egy plusz info. Azt a rohadt Gyula, mi van? Abba a pillanatban. Örülök, hogy itt vagy YouTube-on, már mostanában godotozok, így szívesen nézem, hogy csinálsz, minél jött kíván. Nagyon szépen köszönöm! Nagyon szépen köszönöm, Gyula! Nagyon szépen köszönöm, ment is a like és a szíveske, nagyon szépen köszönöm! Te király! De jó fejek vagytok, köszönöm szépen! Oké. Ground Zero. Ajánlott gépigény, az egy pirítós, mikrohullámsütő. Bocs. Mit játszanak a falmászok? Fogócskát, azt a rohadt életben. Azért az a szinkron odavág. Teljesen falaslagas volt. Az igen, az igen. Mik ezek a 90-es évekbeli játékok? Történelem ismétli önmagát. Hark the Ghoul and Ground Zero are both coming soon to PC. What's up next, Laura? We're taking a look at a game called Hella. It's a cooperative folklore adventure where you and your friends band together as Gratulálok, az király. 3440 21.9-es akkor az a monitor. 165 Hz, rohadt jó. Jó választás. Használd egészséggel. Az brutál lesz. Mondjuk ez barom jól néz ki ez a kis játék. Aranyos kis game. Pótkány. Igen. Alexa is itt van, szia! Szerbusz. Hella is coming soon to PC, PlayStation and Xbox, so give it a wishlist on Steam or the Epic Game Store. Moving swiftly on, it's time for a look at Ludo. This is a psychological thriller where the protagonist is trapped inside their own home, and we're about to find out when you can play it. Csak mondom. Lássuk. Peggy 18. Horror. How can you distinguish between what is real and what isn't? Do you trust what you see? What you hear?
What happens when everything starts to feel wrong? To seem fake? Like a trick? Nem kell erre vágni. Lesz még a holnap után, meg még hétfő is. Úgyhogy nyugi, minden jó lesz. Oké, és 7.22, tehát július 22-én érkezik a játék. Oké, na erre kíváncsi leszek. Ludo is coming to PC, PS5, and Xbox. In the meantime, you can wishlist it on Steam or the Epic Game Store. It's world premiere time again, and this next reveal arrives with an introduction annál több mint 60 FPS-ed lesz, 100%. 1000%. World premiere, bocs. Hello everyone. I'm excited to be a part of Future Game Szerintem Show ázsiai vagy, de nem 2025. biztos. There are so many amazing games coming out, and I'm very happy that I have a bit more time to play them these days. As many of you know, I have been a huge fan of the work of N-Dreams. Szia István Balogh. Az Ill az nem volt gameplay, a CGI volt. And I'm honored to present this Gameplayt még nem láttunk az Illből. groundbreaking title from the team. If you are at Summer Game Fest, I shall see you on the show floor at the N-Dreams booth. So, it is my pleasure to introduce you to Reach. De ez VR játék, nem? Vagy nem? Így első ránézésre úgy néz ki. Kapunk egy Mirror's Edge-et. Jó, ez 100%, hogy VR. Jó, nagyon jó. Exclusive to VR. Így van, azért mondom, VR játék. Aha. Reach is an ambitious virtual reality action adventure coming to PSVR, Steam, and MetaQuest in 2025. Okay, Matt. It's time to check in with everybody's favorite depressed and recently divorced duck. Oh, yes. Gamers Darkest, 560 Ti, hidd el, hogy rohadt jó. He may have cracked the mystery of the secret salami, but when you're that good at your job, there's always a new case to solve. As me. I'm used to the cold embrace of loneliness, and this vacation will be the end of me. Hi, I'm Annika. And I'm Johnny. We're Happy Broccoli Games based in Berlin, Germany. Our newest game is Duck Detective, the Ghost of Glamping, where you are the one and only duck detective, a depressed and recently divorced duck who must quack the case. Inspect evidence, make deductions, and solve this no-murder mystery. To the annoyance of the duck detective, he is joined by a new partner in solving crime, Freddy the Crocodile. Work together to unravel the truth and nibble on the crumbs of justice. Right now, we're working on a simplified Chinese language update that is coming out later this year. We're very excited for you to play. The game is out on Steam, Nintendo Switch, Xbox One and Series XS, and PlayStation 5.
Thanks for watching, and we hope you enjoy the rest of the show. Are those bread slices? Duck Detective. The ghost of glamping! De jó. Duck Detective, the ghost of glamping, has already waddled its way onto PC and consoles. So go check it out if you haven't already. Okay, we've had plenty of exciting premises so far. But how about a rhythm roguelike from the maestros behind Patapon? Ez úgy néz ki, mint a Patapon, nem? Shoes, folks, because Ratatan is up next. Ez úgy néz ki, mint a Patapon. Mi történik? Ha most nem kaptok agyrákot, akkor már később nem fogtok. Zertus, a kettő nem zárja ki egymást. Kicsit ilyen Pepe TV-nek tűnik most. Pataton, mondtam. Már nagyon várom. Ratatan is coming to Steam Early Access on July 25th, but there's a free demo available on Steam. Úristen, elérhető demo van belőle. We're following that bombshell with a new trailer for Agatha Christie, Death on the Nile. An interactive 70s twist on the beloved detective mystery. Agatha Christie, Poirot, don't you know? Halál a Níluson játék. Oké, na lássuk. It can't be. It's Hercule Poirot. Hercule Poirot. Hát nem egy Henry Savalas. Monsieur Poirot, I guess you know why I asked you to come. What do you suggest I do? And can you confirm that all the passengers are present for the meal? Yes, we keep the list. Everyone is here. Good morning, ladies and gentlemen. I'm sorry to disrupt what promised to be a beautiful day, but I have some terrible news. But we must stay calm if we want to find the culprit. I have a small idea of the situation. I'm May Leach. My, you got here quickly. I've just finished my latest case. Okay, let's see what I can find. But someone is lying to me. It is a big case, Miss Royce. A dangerous one. What do we have here? Thank you, Mr. Poirot. I'm now going to search each of you. Then there's still time to stop them before they strike again. Tomorrow, the day at least is here. Every question must have its answer. Agatha Christie, Death on the Nile is coming to PC and consoles in September of 2025, but you can wishlist it now on Steam or the Epic Game Store. Okay, I don't want to build up this next trailer too much, but let's just say you're gonna flip. Oh, the puns. Mutassatok már valamit, mert megvőrülök.
Gamer Life, amúgy igen, tényleg egyetértek. House Flipper Scooby-Doo. Scooby-Dooby-Doo. Bocs. Zoinks, Laura! House Flipper 2 Scooby-Doo is meddling its way onto PC and consoles this Scootober. Now we're starting to close in on the end of the show, but not before we show you our final ones to watch deep dive. Our team behind the scenes visited the Hangar 13 office for an exclusive insight into Mafia. Mafia gameplay. Mafia gameplay, skacok. Gory details. Elvileg. Mafia: The Old Country is both a prequel to the original Mafia trilogy, and it also sets things up for what might be to come in the future, going back to 1900 Sicily, so the birth of not just the Mafia game, but also the actual Mafia itself, back to where organised crime first really came from. In Mafia: The Old Country, you play as a character called Enzo Favara, who's an upcoming gangster trying to make his way in the Sicilian Mafia. As a child, he's worked in the sulfur mines, sold there by his parents, a really horrible upbringing for a kid, which unfortunately happened back in those days. So he doesn't know family, he doesn't really know love, he escapes, he falls in with the Teresi crime family, and then this game really, this story shows his rise through the ranks as he goes from being this impoverished young man to a made man. For Mafia: The Old Country, we moved to Unreal Engine 5, which has really enabled us to do incredible things with the characters, with the landscapes, with the cinematics. Every single aspect of the game has undergone a significant graphical upgrade. Mafia has always been about pushing the technology of its day to do the best in cinematic storytelling and exciting narrative gameplay. It really makes what's already an emotional story even more emotional and meaningful. We've been able to capture incredible nuances in the mocap, in the acting, in all of the character performances. That's really helped us to bring our story to life. And as a little taste of what's in store, we've got a cinematic to show which shows a key moment in Enzo's story. Peggy 18. No, végre valami. Buonasera, buonasera. Luke. Miért festetted be mamutszarral a barlang falát? Bocs. All of the men in this room are bound by blood. This is a family. And in this family, we follow a code of honor. It's a way of life. A brotherhood. You're here because of your deeds and the assertions of those who stand at your side. This life is one of secrecy. If you make a friend, meet a woman, they must not know about our thing. It is binding. It is not forgiving. To betray one is to betray all. Do you wish to commit yourself, your life, to this family? Yes, I do. Then, before the eyes Nordi, amúgy igen. Join me. Jó, ez ugye in-game skacogtat a játék, az így néz ki. Ez nem gameplay, hanem in-engine átvezető. To become a man of honor, repeat these words.
I swear my loyalty to this family. I swear my loyalty to this family. My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath. My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath. Ez nem maffia, ez a holnapfia. Welcome, Enzo. Bocs. Benvenuto, Enzo. Benvenuto, Enzo. Benvenuto, Enzo. Salute. Salute. Augusztus 8. Várjatok, nem 20-át írtak tegnap? Augusztus 20-át írtak tegnap. Take a trip to Sicily when Mafia the Old Country lands on August 8th for PC, PlayStation, and Xbox. Next on our docket is a developer presentation for Tenet of the Spark. If you haven't seen it all over social media, this is a time-hopping brawler where you solve puzzles and crush enemies across 3 distinct timelines. Nézzétek meg, rohadt jó lesz, figyeljetek. Hey, what's up? I'm Artem, the game director at Rogue Games, a small indie team scattered around the globe. We're making our first game, Tenet of the Spark. The true power of the Spark! It's a cinematic action where you fight bad guys over 3 timelines. Present day, the Viking Age, and the Aztec civilization, all at the same time. You got it, right? Ancestor, I need you. And it's not just for show. You have to use all 3 characters to explore, deal with tricky enemy types, and solve puzzles. It also answers questions you thought you'd never ask. Like, how the hell does this black boxer have a Viking for the great-great-great-grandpa? Or why does this train car turn into a giant rock? And the biggest question is, why did they risk a role with such a difficult project? Because we wanted to play a game where you can start with classic 1-2, then send your opponent across the arena with your hammer, switch again to pull this dude a little closer, hit him with a huge combo across all 3 timelines. The hell are you? And now we're making that game with the blood, sweat, and spark. Tenet of the Spark. You got it, right? I got a little mini-me. Look, watch the hook, watch the hook. We're not dropping the release date yet because we want to do it right. But we can say it's coming to both PC and consoles. Follow and wishlist Tenet of the Spark on Steam. And go look at your family album. Maybe your grandpa was a badass like mine. You never know. Tehát nincs megjelenési dátum, mert akarják csinálni normálisan. Jó, mindegy. Thank you to Roar Games for the inside scoop on Tenet of the Spark. It's coming soon to PC and consoles, so pop it on your wish lists. All right. What have you got for us, Laura? A first look at gameplay for Creasol, Feeder of Idols. This is a first-person horror shooter for fans of BioShock and Resident Evil. You fight creepy statues on a tormented island and use blood as your ammunition. Horror shooter. Na, erre kíváncsi leszok. Figyeljetek. Almighty Son, guide my path in this hour of darkness. As the shadows of the abyss close in, let your sacred light banish them. And if I am to fall, let my flesh turn to ash. Na jó, az menő volt. So my soul may ascend to you. Consumed in your flames for all eternity, now and forever. Crystal.
Oké, 2025-ben érkezik. Ez rohadt jól néz ki. Ez rohadt jól néz ki. Kree Soul Theater of Idols is coming to PC, Xbox, and PS5 later this year. And your Steam wishlists in just a few moments, probably. I hate to say it, Matt, but I think we've arrived at the final trailer. Okay. Utolsó trailer. Well, how do you want to do this? Okay, I'm thinking we both look into that camera right there, and we're both sad that the show's over. But it's okay, because that last trailer's really cool, and so the folks at home will be happy, and we've done a good job, I think. So, does that work? You know, sounds perfect to me. Please enjoy our final world premiere. Kellett valami cringe bele, igen. Na nézzük. Ooh, I liked it. Yeah, it's fun. Na lássuk. Welcome, sisters, daughters of Hortus, to these blessed halls of Porthbarrow. You have been chosen, honored to the parish, to serve the will of Mother. So come, step forward. Let us see what flowers she's given us. Such radiant blooms. So full of promise. Now, I must confess a change in plans. You shan't be entering the garden today. Take heart, faithful ones. The garden must still be tended. And tonight, you will be sown! Ez mi? Ritual Tides. Okay. Gameplay? No. Hold on. I've got something to show you. Na végre. PC-n érkezik, vagy launchol, és konzolokon. I bet you didn't expect that, did you? Augusztusban lesz a Future Game Show-n belőle gameplay. Oké. Buzz is lett volna bemutatni valamit, nem? Tehát tényleg. A terrifying odyssey where you tango with Lovecraftian terrors. Wishlist it now because it's coming soon to PC. We'll have the full gameplay revealed during the next Future Game Show in August, so mark your calendars for that. However, that does mean we've reached the very end of this year's Summer Showcase. Don't go anywhere though, because FGS Live from Los Angeles airs right after this, with even more exclusive trailers, developer deep dives, and world premieres. We'd like to thank everybody who has tuned into the Summer Showcase, as well as the Dreamweaving developers who put their all into those amazing trailers we debuted today. And remember, you can head to the dedicated Future Game Show Steam page to wishlist your favorite games from today's show. We'll also have follow-up content on GamesRadar.com and the FGS YouTube channel. I'm Matt Mercer. And I'm Laura Bailey. And this has been the Future Game Show Summer Showcase 2025. Szóval most osztom valamilyen szinten a véleményeteket, tehát hogy azért tehát volt értékelhető egyébként, most akárhogyan nézzük, azért voltak jó játékok, de nagyon fel van hígítva direkt ezzel a pixel grafikás játékokkal, az ázsiai játékokkal, minden ilyen oldalnézetes játékokkal, meg az ilyen full, mit tudom én, 90-es évek eleje, közepe, vége felei játékokkal. Skacok, holnap lesz, nagyon fontos, várjatok, mielőtt mindenki lelép, egy pillanat. Szóval mondom még egyszer, hogy mert ez fontos info. Holnap lesz Xbox Game Showcase 7 órakor. Tehát én azt streamelni fogom. Ha csak abból indulunk ki, hogy a tavalyi Xbox Game Showcase milyen volt, akkor rohadt jó gémek lesznek idén is. Mert az Xbox Game Showcase rohadt jó volt. Az 7 órakor kezdődik. Ez azt jelenti, hogy én 6 óra 30-kor már itt vagyok, és akkor várlak titeket szeretettel. Illetve utána lenyomom a live-ot, oké, amikor annak vége, és utána egyből, gondolom lesz egy ilyen 10-15 perces átmenet, és kezdődik a PC Game Show 9 órakor,
azt is nézni fogjuk. Oké? Szóval mind a kettő, tehát mind a 7 órási, mind a 9 órási, tehát a 7 órakor kezdjük az Xbox Game Showcase, PC Game Show pedig 9 órakor. Mindegyiket közvetíteni fogom, itt leszek, beszélgetünk, kitárgyaljuk, hogy mik várhatóak, ki mit vár, stb. Tehát mindegyiken itt leszek. Jó? Illetve igen, várjatok egy picit. 6. hó 7. Igen. Tehát 8-án ez lesz. És akkor 9-én pedig még lesz egy Death Stranding 2 halálos strandolás második része. Az hajnali 4-kor lesz. Hát azt hajnali 4-kor én már nem fogom közvetíteni, de visszanézhetjük. Jó? Tehát ez mindenképpen. Tehát holnap lesz még gameplay, ugye még egyszer Xbox Game Showcase, meg a PC Game Show, mind a kettőnél itt leszek, és mindenki jöjjön föl Discordunkra, mert ott azonnal kapja az értesítést, oké? Amikor indítom ezt az egészet, és akkor és senki nem marad le róla. Jó, skacok? Ez fontos. Shadowgin Gyuri 15 font, nagyon szépen köszönöm, abba pillanatba, like, szívecske, nagyon szépen köszönöm. Úgyhogy, skacok, holnap is itt leszek, illetve akkor még holnap a Hell is Us-t elkezdjük, nagyjából ilyen dél 1-2 környékén, mindegy, valahogy így időbe. Szóval holnap 3 streamet fogok lenyomni, jó? Este pedig akkor megynek az Xbox Game Showcase, meg a PC Gaming Show, de mindegyik ki lesz írva egyébként, mondom még egyszer, Discordra, úgyhogy mindenki jöjjön föl Discordra, ingyen van, rengetegen vagyunk, és azonnal kapjátok az értesítést, amikor indítom a live-ot, vagy bármilyen live-ot, jó? Úgyhogy megbízhatóbb, mint a YouTube, higgyétek el, jó? Ja, úgyhogy én viszont megyek, nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, további szép estét mindenkinek, és holnap szeretettel várunk mindenkit, ugyanígy, este 7 órától, vagyis egész konkrétan 6 óra 30-tól, mert azért itt még lesznek játékok, bár itt most egy kicsit olyan vérszegény volt, de majd lesz egy összesítés is, hogy kinek mi tetszett, illetve hogy mit várunk a legjobban, jó? Amikor ezek a játék bemutatók majd lementek. Szóval holnap 6 óra 30, délután 6 óra 30-kor várunk mindenkit szeretettel. Jó éjszakát kívánok mindenkinek, szevasztok!